Köszönjük, srácok, a vezetést, a dicsőítésben nagyon, azt gondolom, nagyon jól esett újra együtt közösen dicsérni az Urat, jó? Igaz? Majdnem azt mondtam hitetlenül, hogy remélem tudok beszélni, de tudok beszélni az Úr Jézus nevében. Még ha a fizikai állapotom ezt nem is annyira támogatja, de az Úrnak a kegyelme fogja ezt támogatni. Ugyanis annyira szeret bennünket az Úr, hogy fog nekünk szólni ma. Nem szeretnék hosszan szólni, tudom, hogy délután van, meg szombat van, meg este van. Bár mondjuk mindig szombat 5-kor szoktunk kezdeni, jó, akkor nincs. Jó, akkor nincs baj. Olyan dolgokról fogok beszélni ma, egy olyan üzenetet hoztam, ami meghatározta a nyaramat, az elmúlt 2-3 hónapomat. Hál' Istennek egy nagyon jó nyár van mögöttem. Pihentünk is, dolgoztunk is a szombat 5-tel is. Új terveink vannak, vagy új célok, új látások, friss látások, amit igyekeztünk beletenni, amit bele kell tenni emberileg. És aktív volt, minden volt, de van egy nagyon jó hír, ami még jobb ezeknél aktív dolgoknál, meg aktív pihenéseknél, meg mindenfajta pihenésnél, hogy Isten foglalkozott velem, és ezáltal foglalkozott veletek is. Hogy Istennek van egy különös időszaka most, amiben föl akar bennünket ébreszteni arra, hogy olyan célokat határozzunk meg, olyan sodronyba kerüljünk, olyan sodrásba kerüljünk, ami valóságos, ami tőle van, ami életet ad, aminek hatása van a Földön, amit kereszténységnek hívnak, amit újjáteremtésnek hívnak, amit igazi hívőletnek hívnak. És Isten annyira szeret bennünket, hogy közel jön újra és újra, újra és újra, és nem hagyja, hogy a szívünk megkérgesedjen, betokosodjon, megcsalattatás legyen a fülünkbe, hanem azt akar, hogy te, drága testvérem, egy olyan hívő keresztény ember legyél, akin fölragyog az Istennek a dicsősége, és egy olyan képviselője legyél a Földön, akiről valóban, ha ránéznek, ha mellé ülnek, ha beszélgetnek, azt mondják, ez Jézus Krisztusnak a tanúja, benne él a Szent Szellem, valami olyan mennyeit hoz, olyan valóságot hoz, olyan a szeretete, olyan a türelme, olyan a bátorsága, olyan a hozzáállás a dolgokhoz, ami nem emberi. Ez van megígérve Isten népének, hogy egy teljesen új életben járjon. Azon megírva, hogy a régiek elmúltak, és ímé újjá lett minden. És ez az új élet, ez nem egy vegyes élet, ez nem egy régi élet, ez nem egy földi, testi élet, aminek az a neve, hogy kereszténység. Nem baj, ha ilyen szinten vagyunk. Nem ítéled Isten, hogyha egy szakaszában az életünkben nem minden flott és nem minden tökéletes, de annyira szeret bennünket Isten, hogy ébrezget arra, hogy Ádám, Ildikó, Tamás, Sára, Kati, Laci, bárki, van több, amiért te meg vagy váltva, aki te vagy Krisztusban, az ennél sokkal több. És hála az Úrnak, a nyár arról szólt, hogy Isten újra és újra hívott be a csendes kamrámba, és újra leleplezte a szívemet, hogy mennyi mindennel élek együtt, amivel nem kéne együtt éljek. Mennyi minden van a szívemben, ami nem való egy hívő embernek a szívébe. A gondolkodás módjába, a viselkedésébe, a tetteibe. És Isten jött, annyira szeretlek, hogy ezt meg akarom változtatni. Olyan nagy a kegyelmem, hogy ezt meg fogom változtatni. Te nem tudod megváltoztatni. De én meg tudom változtatni. Ha munkatársam leszel, ha engedsz nekem, ha megnyitod a szívedet, ha megenged, hogy a szívedbe jó mélyre menjen be a világosság, az Isten igéje, az Isten akarata, és nem magyarázod meg, nem legyintesz rá, nem legalizálsz olyan dolgot, amit nem kell legalizálni, akkor meg fog változni az életed. Munkatársam leszel? És hagyd kérdezzem most tőletek meg, ezt tőlem kérdezte Isten. Hagyd kérdezzem tőletek meg. Munkatársa leszel az Istennek? Akarsz munkatársa lenni az Istennek, hogy megváltoztassa a természetedet? Hogy olyan legyen a természeted, mint az övé, mint Jézus Krisztusé. Ez egy komoly célállítás. Tudjátok, sokszor mi azt gondoljuk, ez a cél, ez nem lehet valóság, mert sose leszünk ugyanak, mint Jézus. Mutatok majd nektek ma egy ige szakaszt, vagy fogunk tanulmányozni az ige szakaszt, amiben meg fogjuk látni azt, hogy ez egy helytelen hozzáállás az igéhez. Az, hogy a te természeted ne legyen olyan természet, mint az Istennek a természet, ez nem biblikus.
azért vagy megváltva, drága testvérem, azért vagy újjászülve, azért vagy újjáteremtve, mert az a természet, ami beléd van oltva, az Istennek a természete. És ennek a természetnek kell növekednie benned, ennek a természetnek kell olyan minőségben megjelenni a bensődben, ami Isten királyságát képviseli a földön. Arra vagyunk megváltva, hogy Jézus Krisztus természetét éljük meg a földön, ennek lesz egyedül hatása. Ennek lesz egyedül gyümölcse. Lesz másnak is hatása meg gyümölcse, de most arról beszélünk, hogy Isten mit lát hatásosnak, és mit lát jó gyümölcsnek. Ne értékeld magad alól, drága testvérem, bármilyen életszakaszban is vagy. Te ne legyél egy kettecske hívőcske, meg egy hármacska hívőcske, meg csak baktiskácska, meg reformátuska, meg nem tudom milyenecske. Te Jézus Krisztus megváltottja vagy, aki kijött az ádámi természetből, és egy teljesen új természetben jár a földön, hogy Isten képviselő legyen. Ezért vagy hívő. Amen? Gondoltad volna, hogy ezért születtél újjá? Hogy Jézus Krisztusnak a természetét hordoz az életedbe? Képzeld el ezért. Nem a vasárnap délelőttér, nem a finom kávér, nem az Úr rétjér, nem azért, hogy engem hallgass csupán, vagy akárkit is, hanem képviseld Istent azzal a természettel, ami Isten, és az a természet van benned. Nagy ámen? Ámen. Ámen. Halleluja, mehetünk haza. Nem megyünk. Na. Nagyon ügyes vagyok abba, hogy mindig jó igéket találjak a piknikek számára. Könnyed, könnyen értelmezhető, nem vita témákat szoktam általában hozni. De azért egyébként, azt elmondom miért. Mert sokszor a nehezebb dolgoktól a Bibliában megijedünk, és azt mondjuk, hogy hát ezt nem olvasom, ezt nem keresem, mert ebben úgy nem érzem Istennek a szeretetét. Ez hazugság. Az Úr Jézus nevében ez hazugság. Az Isten igéje az ő szeretete. És amit ő szól, vagy mond, még ha nehezen értelmezhető is, még ha ijesztő is, minél ijesztőbb és minél nehezebb, annál több benne az oltalom, a szeretet és az áldás, ha megnyílik számodra, hogy Isten az, amit akar mondani. Úgyhogy ma így álljatok ez az igéhez, vagy így hallgassátok ezt az igét, nem kell ledobni a szíjakat, meg a láncokat, hanem azért imádkoztunk az elején, azt mondjuk, hogy Uram, meg fogom hallani, meg fogom érteni azt, amit szeretném mondani. Nem mondom, hogy a teljességében, de egy hangsúlyos dolgot szeretnék ebből kihozni, hogy mikor ideértek a Máté evangélium a 7. rész 21. verséhez, akkor ne izguljatok, hanem örömmel olvassátok, jó? Melyikőtök szeretne szabadságban élni? Egy kenetteljes életet? Egy győztes életet? Melyikötök szeretne olyan kegyelmi ajándékot, amiben gyógyítás ajándék, a csodatévő erők, profétálás, meg ilyenek. Hát szeretnénk egy páran, hogy azért legyen hatásfok, szolgálat. Na jó, erről lesz ma szó, jó? Ilyen dolgokról lesz szó. Tehát így hallgassátok, nem kell megírni. Máté 7:21-től. Kinyitottam mindenki a Bibliáját, vagy csak hallgatjátok? De nem muszáj kinyitni, csak mondom, hogy ha kinyitottátok, kinyitották, ha nem, meg nem. Máté 7:21-től. Nem mindenki megy be a mennyek országába, aki ezt mondja nekem, Uram, Uram, hanem csak az, aki cselekszi az mennyei atyám akaratát. Jól kezdődik? Sokan mondják, majd azon a napon, Uram, Uram, nem a te nevedben profétáltunk? Nem a te nevedben űztünk ki a démonokat? Nem a te nevedben tettünk-e sok csodát? És akkor kijelentem nekik, sohasem ismertelek titeket, távozzatok tőlem, ti gonosztevők. Te is távozz innen. Ámen. Míg le nem zuhan itt ránk. De akkor lehet egyből újraélesztésre imádkozni, tehát föltámasztás. Jó. Na, mit szóltatok ehhez az igéhez? Milyen kellemes piknik záró igéz, nem? De egy évnyitó igéz. Viccet félretéve, azt gondolom, hogy nagyon komoly ige szakasz. Profétálás, démonok kiűzése, sok csoda. Profétálás, új szövetségben Jézus Krisztusról tanúságtétel, bizonyságtétel, tanítás, ismeret, látás. Csodatévő erők, emberek meggyógyulnak, a szenvedések véget érnek, megtérnek emberek, ördögök, démonok kiűzése, megszabadulnak emberek sok éves, sok évtizedes vagy generációs láncoktól, helyreáll az életük,
Komoly dolgok ezek? Nagyon komoly dolgok ezek. Nagyon-nagyon komoly dolgok ezek. Isten igéje nem azt mondja, ezt ne akard. Isten igéje arra hív, hogy ez az Isten népének a munkája. Az, amiről az előbb beszéltem, hogy képviselője vagy Isten országának, ezek a dolgok megjelenhetnek az életedben. Ha hűséges lesz, ha Isten fölken rá, ha Isten elhív, ezek a dolgok működhetnek, és működni is kéne a gyülekezetben, az Isten népe között. Az Isten igéje ezeket a dolgokat nem kifigurázza. Az Úr Jézus, mikor erről prédikált, mikor erről beszélt, ezeket a dolgokat nem kidobta a kukába, és nem kifigurázta. Mert ezek, kiderül az igében, ezek nagyon hangsúlyos dolgok. De valamit látnunk kell. Mikor valami nagyon hangsúlyos dolgot látunk, és ezek hangsúlyos dolgok, ezek nagyon, nagyon olyan dolgok, amik jó lenne, ha jól működnének. Akkor látnunk kell azt, hogy mivel kapcsolatban hozza fel az ige. Mi mellé tesz ennyire hangsúlyos dolgokat az Úr Jézus, amikor beszél a tanítványokhoz? Hangsúlyos dolgokat hoz, de milyen hangsúlyos lehet akkor az a dolog, amit a mérleg másik oldalába tesz? Ha ezek ennyire hangsúlyos dolgok, akkor milyen hangsúlyos dolog lehet az, amit a mérleg másik oldalába tesz, ami azt mondja, hogy még ezek sem annyira fontosak, hogy meglegyenek, mint a mérlegnek a másik oldala. Kezdjük érezni a súlyát annak, hogy az Úr ezzel az igével mondani akar nekünk keresztényeknek valamit. Hangsúlyos dolgokat hangsúlyoshoz szabva. Azt mondja, hogy ha tovább olvasnánk, azt mondja, hogy aki tehát hallja tőlem ezeket a beszédeket és cselekszi azokat, a bölcsem, hasonló a bölcs emberhez, aki kősziklára építette házát, és ömlött a zápor, és jöttek az árvizek, tomboltak a szelek, és nekirontottak annak a háznak, de nem dőlt össze, mert kősziklára volt alapozva. Valami olyan dologról beszél, valami olyan valóságos Isten kapcsolatról beszél, Isten közösségről beszél. Ma este ezt úgy fogjuk hívni, ma délután úgy fogjuk hívni, egy olyan egységről Istennel, ami megbonthatatlan, ami ki fogja állni az időknek a jeleit. És valahogy akkor fogjuk megérteni azt, hogy miről beszél a Máté 7.21-től, amit felolvastam, ha meg fogjuk érteni, hogy előtte miről beszélt Jézus. A Máté 5-től fogjuk majd tanulmányozni az igét, a Máté 5-től egy nagyon hangsúlyos dologról beszél Jézus. És hát majdnem a végén van, mikor ezt így hozzáteszi. És azt mondja, ha hallgatod ezt, akkor jönnek majd azok a szelek, árvizek, erők, amik nem fogják tudni elrontani, összedönteni a házadat. Szeretnénk-e megtudni, hogy miről beszélt előtte Jézus, hogy megértsük ezt a nehéz és kemény igeszakaszt, ami a mi mesterünknek, a megváltónknak, a szerető urunknak a szájából jött. Szeretnénk megérteni? Az egységről beszélt. Én most nem ember és ember közti egységről beszélek, hanem arról az egységről beszélek, ami az ember és az Isten között van. Arról az egységről beszélek, ami Isten természete és az én természetem. Ami az Úr Jézusnak a természete, karaktere és az én természetem és az én karakterem. Nem mehet az, nem keresztény élet az, ha nem tudunk egységben lenni természetileg azzal, aki a mi Urunk, ami megváltunk, ami Istenünk. Azért vagyunk megváltva, azért vagyunk kivásárolva. Csak lezuhan. Nem kívánok ilyet. Nem kívánok ilyet. Na, pont erről beszélek. Pont erről beszélek. Azt mondják a tanítványok. Szájon tűz erre a faluban nem fogadták be? Hát nem tudjátok, milyen lélek lakik bennetek. Pont erről beszélek. Pont erről. Hogy egyszerűen annyira belénk van ívódva egy emberi Ádámban elromlott természet, ami egyszerűen nem kompatibilis alapból az Isten természetéhez. És szeretjük őt, és tovább engedjük. És áldja meg az Úr, hogy itt repked fölöttünk. De a Jézus nevében hallgasson el, hogy tudjatok figyelni. Amen? Jó. Tehát annyira el van bennünk, hogy más, nem párhuzamosan futunk, nem egységben futunk Isten természetével. Na most nézzük meg, hogy milyen az a természet először is, ami az Istené. Sokszor hívőként megtértünk, újjászületünk, és azt mondjuk, hogy minden rendben van, úgy megindultak a dolgok, úgy,
úgy Istenre hasonlítok most már. Gyülekezetben vagyok, énekkarba szolgálok, dicsőítek, verseket mondok, imaórát tartok, prédikálok. És úgy megvan a hívő életem. És tudjátok, a nyáron nekem Isten nem erről beszélt. A nyáron nekem Isten arról beszélt, hogy milyen a szívem, és milyen a természetem. Hasonlít-e Istenéhez? Hasonlít-e Jézuséhoz? Máté, volt egy estém, azt elmondom nektek röviden, volt egy estém, amikor imádkoztam, nagyon sok kérdésem volt az Úrhoz. Kérdeztem mindenről, és szinte a szívemben teljesen tisztán, érthetően, hallhatóan Isten elkezdett beszélni hozzám. Mit gondoltok, a kérdésemre válaszolt-e? Nem a kérdésemre válaszolt. Ahogy ott imádkoztam, és imádtam az Urat, és megalázkodtam előtte, igéket mondott a fülembe. A Máté 5-ből, a Máté 6-ból, és a Máté 7-ből. Szeretnél, Ádám, növekedni? Akkor menj el még egy mérföldre. Szeretnél, Ádám, nagyobb kenetet? Akkor áldj el az ellenségeidet. És Isten elkezdett az igéből válaszolni dolgokra, amire nagyon nem számítottam. És elkezdtem utána nézni, miről beszélsz Istenem velem? Valami nincs rendben a szívemmel? És Isten odajött, és azt mondta, hogy mutatott egy képet egy emberről, biztos, hogy nem neheztelsz rá? Mondom, de neheztelek rá. És ez jó van így? Ez az én szavam, hogy ez így jól van, hogy a te szívedben van egy pici pokol? Nem, Uram, ez így nincs jó. És Isten elkezdett foglalkozni a szívemmel. És az, hogy gondolsz arra az emberre, és neheztelsz rá, és ebből viccet csinálsz, és beszélsz a csapatoddal, vagy testvéreiddel az imaközösségbe. Ez a beszéd, ami kijön a szádon, ez jól van így? Nem, nincs jó, Uram. De Uram, én csak a kenetről, a továbbiakról, a gyülekezetről kérdeztelek, én pedig a szívedről beszélek. Értsd meg, Ádám, hogy az a természet, ami az enyém, az a viselkedés, ami az enyém, az a hozzáállás az élethez, az emberekhez, az igéhez, a szívhez, ami az enyém, az fogja meghozni minden sikerét az életedben. Minden sikert az életedben. Mindet. Az, amire én elhívtalak a Földön, az, amit én akarok belőled kihozni a Földön, az egyetlen egy alapon fog működni. Ha egységben lesz a természetünk. Ha kíváncsi leszel rá, hogy milyen vagyok én. Ha kíváncsi leszel rá, hogy milyen Jézus Krisztusnak a karakter és a természete. De Uram, az olyan távoli. Az annyira megfoghatatlan. Az annyira nem érthető. Ez nem igaz. Csak így állsz hozzá, Ádám. Eldöntötted, hogy te nem ilyen vagy, és nem is leszel ilyen? De Uram, nem Uram, hadd ismerjelek téged. Hadd legyek veled közösségbe. Hadd legyen mélyen a szívedbe. Nyisd ki a szívedet, mutasd meg a szívedet. Hadd világítsak be a szívedbe. Hadd jöjjön be az isteni világosság a szívedbe. Az érzelmeid területén, ahogy tervezgetsz, ahogy gondolkozol, ahogy beszélsz, ahogy neheztelsz, ahogy sértődsz, ahogy kilépsz, ahogy tervezed a jövődet, ahogy hadd mutassa meg, hogy én milyen vagyok. És elmentem a Máté 5-höz, és a hegyi beszédet kezdtem olvasni. Ez az mi Úrunknak a beszéd, egy vegytiszta Jézus Krisztustól való beszéd. Boldogok a lelki szegények, a szellemben koldusok, vagy a szellemre koldusok, mert övék a mennyek országa. Boldogok, akik sírnak, mert ők megvigasztaltatnak. Boldogok a szelidek, mert ők öröklik a földet. Boldogok, akik éheznek, szomjaznak az igazságra, mert ők megelégítetnek. Boldogok az irgalmasok, mert ők irgalmasságot nyernek. Boldogok a tiszta szívűek, mert ők meglátják Istent. Boldogok, akik békét teremtenek, mert ők Isten fiének neveztetnek. Boldogok, akiket az igazságért üldöznek, mert övék a mennyek országa. Boldogok vagytok, ha én miattam gyaláznak és üldöznek titeket, és mindenféle rosszat hazudnak rólatok. Örüljetek és ugorjatok, mert jutalmatok bőséges a mennyekben, hiszen így üldözték a prófétákat is,
akik előttek éltek, előttetek éltek. Ti vagytok a föld sója. Ha pedig a só megízetlenül, mivel lehetne ízét visszaadni? Semmire sem jó való már, csak arra, hogy kidobják és eltapossák az emberek. Ti vagytok a világ világossága. Nem rejthető el a hegyen épült város. Lámpás sem azért gyújtanak, hogy vék alá tegyék, hanem hogy lámpatartóba, hogy világítson mindenkinek a házban. Úgy ragyogjon, hogy világossátok az emberek előtt, hogy lássák jó cselekedeteiket, és dicsőítsék a mennyei atyátokat. Nem egyszerű ige szakasz. Nem egyszerű ige szakasz, és még megyünk majd tovább. Minden versből, amiket eddig felolvastunk, vagy a verseket, ha felolvassuk, és úgy mélyen belenézünk, és végiggondoljuk a tartalmára, az üzenetére, úgy kezdtük, hogy boldogok a szellemben, koldusok, mövék a mennyek országa, boldogok, akik sírnak, boldogok, akik éheznek és szomjaznak az igazságra. Ez mind a három, amit eddig felolvastam, egy motiváció. Egy tiszta, krisztusi motiváció. Nem elég a földi. Arról szól. Nem elég a fizikai, nem elég a természetes. Hanem szomjazok arra, ami mennyei. Szomjazok arra, ami isteni. A teremtésemtől fogva ott van bennem az a kegyelem, hogy keressem annak a forrását, aki Isten. Nem elégedek meg azzal, ami körülvesz, ami táplálja az egómat, ami megmagyarázza a dolgaimat, hanem ott van bennem az a vágy, hogy megismerjem a forrásomat, a teremtőmet, az alkotómat, az igazságot. És tudjátok, ez nem természetes dolog. Annyira elromlottunk Ádámban, annyira elromlott az emberi faj Ádámban a bűneset óta, annyi minden ráragodott a gondolkodásunkba, hogy kegyelem az, mikor rátszál Istennek az a kegyelme, hogy keresd őt, hogy valóban szomjazzál rá. Hogy valóban szomjazzál rá. Hogy valóban érdekelne az igazság. Hogy valóban sírjál a fölött, ami nem igazság először benned. Nem másban, nem tudom kiben, hanem benned is azt mondod, hogy fáj az, hogy ennyire el vagyok romolva. Ez kegyelem. Ez Isten kegyelme, amikor közel jön hozzá, drága testvérem, ha úgy vagy, hogy még nem ismered az Urat. De vagy ezen az alkalom, vagy a következő alkalmakon, vagy a múlt héten, nem tudom. Isten kezdi fölkapcsolni a villanynád arra, hogy valami több van, valami hiányzik, ez nem igazság, valami bennem elromlott, és sírok miatta, és szomjazok a másikra, akkor tudd meg, hogy az élő Isten vette körbe az életedet, és ne tartóztass föl magad, engedd át magad neki. Az Úr Jézus nevében kérlek, engedd meg, hogy ezekre a dolgokra Isten válaszoljon, mert a teremtettségtől fogva szomjúság van benned. Vágyom Istenre, akarok többet belőle, akarom őt, mert belül valami elromlott. Ez kegyelem, ez már Istennek a jelenlétét mutatja. Aztán ott volt, hogy boldogok a szelídek, boldogok az irgalmasok, boldogok a tiszta szívűek, boldogok, akik békét teremtenek, boldogok, akiket üldöznek az Úr Jézus Krisztusért, az igazságért. Örüljetek és újuljatok, mert bőséges a jutalmatok a mennyekben. Irgalmasok, szelidek, az éhesek, a tiszta szívűek, akit békét teremtenek. Hát kinek a természete ez? Így van. Ez a mi Urunknak a természete. Ez Jézus Krisztusnak a természete. Tiszta, szelíd, békét teremtő, aki vállalja a konfliktust az igazságért, aki szomjózik az Istenem a közösségbe. Ez Jézus Krisztusnak a természete. És akkor megérted azt, hogy ez nekem nem az alaptermészetem. Bennem azért van jó sok, amikor pont nem érdekel más, nem hogy irgalmas legyek. Hetek, hónapok telnek el, és pont nem érdekel más. Én jó legyek. Én túléljem ezeket a napokat. Én meggazdagodjak. Nekem legyen meg. Az, hogy a másik szenved, vagy a másik bajban van, a másiknak romokban az élete, alapjáraton, Ádámban ez a természet nem működik. Mi nem vagyunk irgalmasak. Szelídség.
békét teremtés. Hát nem könnyebb kritizálni, rágalmazni, ráépni a másik lábára, mint békét teremteni? Mint elnémíteni azt, hogyha valaki mondja a súsálást? És azt látjuk, hogy amiket így alapjáton fölvillant az ige Jézus Krisztusnak a természetéből, azt látjuk, hogy igazából, ha őszinte vagyok magamhoz, ez tőlem kicsit távoli. Mert ismerem nagyjából a szívemet és a hozzáállásomat a dolgomhoz. Aztán mindjárt olvassuk tovább. Azt mondja a 12. vers, hogy boldog, akik a mennyek, igen, örüljetek és ujjonjatok, mert a jutalmatok bőséges a mennyekben, hiszen így üleszték a prófétákat is, akik előttetek éltek. Isteni természet az, hogy be vagyunk rendezkedve a földre. Hogy tőlünk idegen a menny. Hogy annyira ide akarunk mindent betervezni. Annyira félünk meghalni egy igét az Úr visszajöveteléről. Annyira félünk attól, mikor arról van szó, hogy halálra is át fogsz menni a másik életbe, hogy ott mi fog történni. Testvérek, az a lakóhelyünk. Oda vagyunk beültetve. Onnan származunk. Oda fogunk bemenni, és üdvözölni fog bennünket, ami megváltunk. Hányszor énekeljük, hogy kitárt karral fog bennünket várni? Hányszor halljuk Istentől, hogy vessél itt a földön, hogy arasd majd le a mennybe? Szolgálj mások fejé önzetlenül, és meg lesz a mennyben a jutalmad. Építs olyan dolgokat, ami a mennyben fog meglátszódni. A jellemedben, a karakteredben, a hozzáállásodban, a viselkedésben, az anyagi dolgaidban. Hát nem látok bele a földön hasznot. És? De a mennybe építesz. Annyira idegen tőlünk ez, menj be, meg visszajön az Úr, meg harsona, meg mennyország, jó, majd lesz ott valami, de hát valami itt azért csak ketyegjen már. Mert egyszerűen idegen ez a természet, idegen az a természet, ami szeret a mennyben gondolkodni. Ami beült Krisztusra együtt a mennyekbe, idegen. Nem baj, testvérem, ha itt vagy. Nem baj, ha itt tartasz. Csak azt akarom ezekkel mondani, hogy lássuk meg azt, hogy az emberi, ádámi természet attól a krisztusi valóságtól, krisztusi természettől egyszerűen elidegenedett. És Isten azt mondja, hogy amiért újjászültelek téged, az nem az, hogy az legyen neve, hogy keresztény, hanem amiért éged újjászültelek, az arról szól, hogy ugyanaz a természet legyen benned, mint Jézus Krisztusban volt. Akire nem idegen a menny, aki a mennyekbe vet. Aki irgalmas szívű, aki szelíd, aki béketeremtő, aki vállalja a konfrontációt az ügyér. Na, megyünk tovább, mert már nagyon feszít az, hogy ez hogy lesz a miénk, mert tudom, hogy titeket is. Azt mondja az 5. vers 21-től 48-ig. Vagy 5. rész 21-től 48-ig. Hallottátok, hogy megmondott a régieknek, ó, ezt írtam csak. Hát nagyon sok izgalmasom még előtte. Na jó, hát ezt írtam. Hallottátok, hogy megmondott a régieknek, ne ölj, mert aki öl, megérdemli a ítéletet. Én pedig azt mondom nektek, most ugye megyünk tovább Jézus Krisztus természetébe, itt vagytok még velem, ugye? Nem kell megérni, oké. Én pedig azt mondom nektek, hogy aki haragszik testvérére, megérdemli az ítéletet, aki pedig azt mondja a testvérének ostoba, megérdemli, hogy a nagy tanács elé kerüljön, aki pedig azt mondja, hogy bolond, méltó a gyehenna tüzére. Amikor tehát áldozati ajándékodat az oltárhoz viszed, és ott eszedbe jut, hogy testvérnek valami panasza van ellened, hagyd ott az ajándékodat az oltár előtt, most nem mondasz még verset, először elmész békülni, menj el, békülj ki előtt testvéreddel, és akkor tér vissza, és vidd föl ajándékodat. Békülj meg ellenfeleddel idejében, amíg együtt vagy vele az úton, hogy átnagyjon ellenfelednek a bírónak, a bíró pedig a szolgának, és börtönbe ne kerülj. Bizony mondom néked, ki nem jössz onnan addig, míg az utolsó filérét meg nem adod. Megyünk tovább, csak ezt szeretném egy picit fókusz alá venni, ezt az ige szakaszt. Tedd a szívedre a kezed, nem muszáj, én a szívemre teszem helyetted. Hülye, ostoba. Volt már kijött a szádon? Persze. Hát nekem is. Nem is kevésszer. Ennél sokkal rosszabb is. Sokkal durvább is, amikor rád gondolok. Ezt nagyon vagány így bevállal, amit előttetek, de ez nagyon nincs rendjén. Ezt nagyon vagány itt most, hogy ilyen jót mosolyogok magamon, de ez nagyon nincs rendjén.
Ugyanis Jézus Krisztusban nincs lenézés. Nincs ez a deformált, átnézek a másikon, lenézem. Jézus Krisztusban igazságos ítélet van. Itt nem azzal van baj, hogy azt mondja, hogy ostoba, az nem csúnya szó, meg a hülyes annyira csúnya, hát öt betű. Arról a szívről beszél, ami nincs meg Jézusban, de bennünk megvan. Ez a degradáló, ez a lenéző, ez a mások fölé emelkedő, ez a rálegyintő. És azt mondja az Úr, hogy hát én tudom, hogy ilyenek vagytok, de én nem vagyok ilyen. Amikor én szólok hozzád, akkor igazságot fogok mondani. Az nem azt jelenti, hogy az Úr nem hozott igazságos ítéletet. Az nem azt jelenti, hogy az Úr nem volt olykor haragos, és nem volt olyan, amikor azt mondta, hogy a fa az nem kék, hanem zöld. Hogy a férfi az férfi, hogy a nő az nő, hogy az igaz, a hamis az hamis. Az Úrtól látjuk, hogy nagyon egyenesen fogalmazott. A szemedbe és egyenesen. De nem az a lelkület volt mögöttbe, te hülye. Te idióta. Mert emögött tudjátok, mi van? Hogy én nem vagyok az. Te hülye vagy, én meg nem. Te egy kicsiny vagy, én meg nem. Te semmire kellő vagy, én meg nem. Te nem érted a dolgokat, én meg igen. Istenben nincs ilyen természet. Nagyon érdekes, gondoljátok végig. Nincs benne ez a lenéző, átnéző, ledegrádó természet. Csodálatos. Annyira csodálatos Istennek, vagy az Úr Jézus Krisztusnak a természete. Nincs benne ilyen. Sose legyint rád. Soha nem nézett téged. Soha nem legyint rád. Amikor közel jön hozzád az igéjével, a Szent Szellemével, az igazságot és a valóságot mondja, hogy fölépítsen. Oda jön és elmondja, hogy ezen a dologban még nem állsz úgy, és ez így van. És kelj föl, és meg fogok áldani, vedd komolyan, engedd be a szívedbe, és föl fogok építeni. Soha nem lenézésből. Mikor ezt megértettem, soha nem lenézésből, soha nem, soha. Annyira bele van épülve a természetünkbe az, hogy te idióta. És szerintem ilyenek vagyunk. És akkor olvassuk ezeket az igéket, az irgalomról, a szelídségről, a hozzáállásról, ehhez a szívállapotból rájövünk, hogy valami Ádám a tényleg nagyon elromlott. Azt mondta az ige, hogy menj el és békülj ki az ellenfeleddel. Gondolj bele, gondolj, milyen ciki. Ezt a múlkon mondtam a Vesibe prédikációt. Meghív a lelki pásztor, hogy mondjál egy bizonyságot, mondjál valamit a gyülekezetben. És ott ülsz, bemész a gyülekezetbe, jelen van a gyülekezetben a Szent Szellem. És bemész a gyülekezetbe. És mennél föl bizonyságot tenni arról, hogy milyen vetéseid voltak a héten. Nem tudom, az öregek otthonában, vagy nem tudom miben, és hogy milyen bizonyság jöttek ebből ki. Már fölhúzod magad, hogy milyen szépen fogod mondani, mivel fogod kezdeni, mivel fogod befejezni. 5 percet be van állítva a csipogó az órádon, és menni, és azt mondja a Szent Szellem, mert jelen van a gyülekezetben, hogy haragszol Kristófra, ne menj most oda ki. És egyszerűen azt mondod, hogy hát Uram, de hát a szolgálat, az áldozat, hát mennem kéne szó. Ne menj oda ki. Menj el, és békülj ki a testvéreddel. Ha rajtad múlik, ha te vagy a hibás, ha te bántottad meg, ha te vetted el tőle, amit nem kellett volna, az idejét, vagy az idegrendszerét, vagy bármit. És békülj meg, és csináld. És azt mondja az ige, hogy ha nem ez a hozzáállásod a dolgokhoz, annak előbb-utóbb következménye lesz a hitéletedben. Mert ez a természet, amely tolja magát, megy, és kipipálja magát félszívvel, hozom az áldozatot, csinálom, dicsőítek, stb., de nem érti meg, hogy mi zajlik a szívébe a testvérek ellen, annak az embernek előbb-utóbb olyan következmény az életében, amit ő nem kíván. Az Úr Jézus nagyon mélyen látja a motivációinkat. Nagyon mélyen látja a dolgok összefüggését. Teljesen más az, ahogy mi hozzáállunk egymáshoz, a szolgálathoz, a vetésekhez, aratásokhoz. Na de mindegy, megyünk tovább. 21-től, igen. Megyünk tovább. Hallottátok, hogy megmondott, ne paráználkodj. Én pedig azt mondom nektek, aki kívánsággal tekint egy asszonyra, már parázságot követett el szívében. Ha jobb szemed bűnre visz, válj ki és vesd el magadtól,
mert jobb neked egy testrészed vész el, mint egész tested vetetik a gehennára. Ha pedig jobb kezed visz bűnre, vág le, és vesd el magadtól, mert jobb néked, ha egy testrészed vész el, mint ha egész tested vetetik a gehennára. Még azt nem tudom, a nők, miért nem az van, vagy a nők is nézhetnek parázna szívvel, vagy szemmel a férfiakra, de mondjuk akkor most csak a férfiakról van, szóval most kihúzhatjátok magatokat, nők, jó? Mi vagyunk azok, akik erre alkalmasok vagyunk. Megint mit mond itt az ige? Megint miről beszél itt az ige? Hogy lehet, hogy ki tudjuk magunkat mosni, hogy bizonyos dolgokat nem tettünk meg. De Isten mélységében látja a dolgainkat. És belül valami elromlott. És tudunk úgy működni, tudunk úgy nézni, tudunk úgy kívánni, ami a belső romlottságunkból jön ki. Ijesztő. Megyünk tovább. Megmondatott, igen, igen. 48-ig. Hallottátok, hogy megmondatott, szemet szemért, fogad fogért. Én pedig azt mondom nektek, hogy ne szálljatok szembe a gonosz emberrel, hanem aki arcölőt téged jobb felől, tartsd annak a másik felét is. Ha valaki pereskednek a veled, és el akarja venni az alsó ruhádat, engedd át neki a felsőt is. Ha pedig valaki egy mérföldre útra kényszerít, menj el vele kettőre. Aki kért tőled, annak adj, és ne fordulj el a kölcsönkérőtől. Mi van? Mi? Hát uram, te ismersz engem, hogy én ki vagyok? Adnak nekem egy jó nagy maflást, és azt mondom, ú, de jó lesz. Hogyha lehetne ide is egyet, mert hogy akkor mind a kettő piros posgás legyen. Hát ez jön ki belőlünk csípőből, nem? Na most már nők is beszállhatnak, jó? Visszajöttünk. Ez jön ki a nőkből. Kipróbáljuk? Nem kell, ugye? Nem ezek vagyunk. Nem ezek vagyunk. Hallottátok, hogy megmondott, szeress fele barátod és gyűlöd ellenségedet, én pedig azt mondom nektek, szeressétek ellenségeitek, és imádkozzatok azok, akik üldöznek titeket, hogy így mennyei atyátoknak fiai legyetek, figyeljetek, mert ő felhozza napját gonoszokra és jókra, és esőt ad az igazaknak és a hamisaknak. Mert ha azokat szeretitek, akik titeket szeretnek, mi jutalmatok van? Nem ugyanezt teszik a vámszedők is? És ha csak a testvéreiteket köszöntitek, mennyivel tesztek többet másoknál? Nem ugyanezt teszik a pogányok is? Ti azért legyetek tökéletesek, míg itt a mennyei atyátok tökéletes. Az ellenségedért. Amikor az előbbi imádkoztunk, vagy dicsértük az Urat, be volt hunyva a szemem, és be volt hunyva a szemem, dicsértem az Urat a golgotai művéért, nem gondolom, hogy testileg, de lélekben szemben éreztem egy nagyon nagy ütést, egy ilyen ránkód, rászkod, és meg is ijedtem, egy félelem jött rám. Azt tapasztaltam, mintha valamelyikőtök idejött volna hozzám, és jó meglökött volna, és mindenki előtt megalázott volna engem. Előttetek volna ide a földre, röhögtetek volna engem, lelöktetek volna, miközben én dicsérem az Urat. Félelmetes kép volt, ahogy ez bejött a dicsőítés alatt. És azt gondolom, tudom, értelmezem, miért kaptam dicsőítés alatt ezt a képet. Ezt az élményt, ezt a negatív élményt. Ahogy az Urat vitték föl a keresztre, az ellenségei borzasztó megalázó volt. Amikor egy kis nyugta lett volna, hogy fölálljon, leköpték és megint ellökték mindenki előtt. Érted és értem. Mert benne ez a természet van. Tudom, mi az atyától a küldetésem. Tudom, mit jelent szeretni úgy, hogy ők viszont nem szeretnek engem. Tudom, mi az az agapé, ami Istentől jön. Tudom, mi az a szív, ami akkor is szeret, mikor tudja azt, hogy a másik nem érti, miért ilyen. Tudom, mi ez a szív, mikor tudom, hogy te köpködsz rám, és utálsz engem, de nem ismersz engem igazából. Az Úr így ment fel a Golgotáig, és lögdösték, és köpdösték, és alázták. Nem mondom, hogy nekünk ezt át kell élnünk. Adja az Úr, hogy ne kelljen soha. De ez az ő természete. Ez a másokért való élet. Nekünk néha telefont nehéz fölvenni a másiknak. Miért mondom ezeket? Mehetnék most még bele a hetedik részbe, de azt gondolom, értitek, hogy miről akarok beszélni. Ne ítéljetek, hogy ne ítéltessetek.
ne nézd a szálkát a testvéred szemében. Amit csak szeretnétek, hogy az emberek veletek tegyetek, mindenben ugyanúgy tegyetek ti is velük, mert azt tanítja a törvény és a proféták. És a többi, és a többi, és a nem folytatom. Miért beszélek ezekről a dolgokról? Azt elkezdtük az igét, hogy nem mindenki megy be a mennyek országába, aki azt mondja, hogy Uram, Uram, pedig nagy dolgokat tett ő szerinte. Ezek a igék után van ez a kijelentése az Úr Jézus Krisztusnak. Ezek az igéket elmondja, megmutatja az ő természetét, bemutatja, hogy ő hogyan gondolkozik, hogyan érez, mi motiválja, hogyan jár, hogyan viselkedik. De nem azt mondja, hogy én ilyen vagyok, hanem azt mondja, hogy te vagy ilyen. Boldogok vagytok. Te ilyen vagy. Drága testvérem, amiről Isten ma beszél nekünk, az arról szól, hogy neked és nekem teljes lehetőségem van arra, hogy egységbe kerüljek Istennek a természetével. Tudjátok, miért van az, hogy nem vagyunk egységben, nem ismerhet bennünk az Atya, nem tud bennünket a szíve szerint valóan átitatni, átformálni, a viselkedőnket megváltoztatni? Mert csípőből elutasítjuk azt, hogy ez a természet a miénk. Hadd híressem ki neked, drága keresztény, ez a valódi kereszténység. Te ilyen vagy. Vagyis ez a természet van beléd ültetve, mint forrás, mint mag. Beléd is, Peti. A legkisebbtől a legnagyobbig. Ez a mag benned van. A kérdés az, amiről az első igében olvastunk. Engeded-e azt, hogy az Isten akarata valósuljon meg az életedben, vagy alálősz? Legalizálod-e azt, hogy te nem ilyen vagy, és kész? Vagy azt mondod hitben, ez az, amiért engem Isten kivásárolt a bűnnek az Egyiptomából. Ez az a természet, amiért Isten engem megváltott. Ezt hívják kereszténységnek. És azt mondod, hogy ez a cél, ez nem egy távoli valami, hanem megváltoztatom a gondolkodásomat, megváltoztatom a hitemet, és azt mondom, ezért vagyok keresztény. Akkor győztél. Mert ebben a ponton, ha meg fogod nyitni a szíved előtt, a kijelentés előtt, Isten jönni fog, és azt fogod észrevenni, hogy amikor nem így viselkedsz, akkor bele fogsz állni magadba. És azt mondani, ez nem az én természetem. Ez a régi, az Ádámi, az elbukotti, az átkozotti, a bűnösi. De nem ez vagyok én. Mert azt van megírva, hogy minden újjá lett. Az van megírva, hogy akkor leszek boldog, ha Jézus Krisztus természetében járok. Az van megírva, hogy akkor fogom befutni a mennyek királyának útját, ha Isten ismer engem, ha velem közösségben van, ha egységben vagyunk. És nem azt mondom, hogy ez a természet az enyém. Én ráérek bunkó lenni, ráérek önző lenni, ráérek vádaskodni, ráérek irigy lenni, ráérek magam körül forgódni, ráérek önző lenni, vagy nem szeretetlen, vagy nem tudom. Nem, ez Krisztusban régen meghalt. Az új természet az, ami akkor fog bennem növekedni és működni, ha minden olyan dolognál, amikor Isten előre hív téged, hogy mondjál egy verset, te azt fog mondani, nem megyek ki addig, amíg nem békültem meg a testvérre. Puff, nyertél! Puff, nyertél! Mert az Isten természete ott be tudott törni tapasztalati módon az életedbe. Lehet, hogy az indítékod nem ez volt, de Jézus Krisztus természete ott nyert. Mész a busz megállóba, kapsz egy nagy nyakast, természet szerint fölállnál, és egyből elkezdnéd a aikido gyakorlataidat. És azt mondod, hogy Uram, könyörülj meg rajtam, mert nem ilyen vagyok. Könyörülj meg rajtam, hogy tudjam ezt az embert áldani. Áldjon meg az Úr, és arrébb mész. Puff, győztél! Isten akaratában vagy. Mennél a boltba. Női ruhát venni. Sok van már otthon. És a férjed azt mondja, nem menj ma, drágám.
Rendben, drágám, beszéljük meg. Győztél. Férfiként mennél nem tudom hova. Feleséged azt mondja, hogy hiányzol neki. Nem látott már hetek óta. Szeretne veled eltölteni egy estét, vagy egy vacsorát, stb. De drágám, tudod, rendben, drágám. Veled fogom eltölteni az estét. Győztél. Az engedelmesség, ahogy Isten igét beengeded a szívedbe, ahogy Jézus Krisztus természetet győzhet benned, és te erre engedsz, és lépsz, azt fogod észrevenni, hogy az a természet, ami Jézus Krisztusban volt, az elkezd működni benned. Mert az a te természeted. És rá fogsz jönni, hogy a természet sokkal közelebb áll hozzád, mint az, ami Krisztusban meghalt Ádámban. Az Ádámé. Értitek ezt? Akkor jössz rá, hogy valóban krisztusi, isteni természet részese vagy, amikor látod azt, hogy Isten, amikor beszélt valamiről, amikor beszélt a mennyről, beszélt a győzelmekről, megadta az ígéreteket, amikor te ezeket komolyan veszed, és elkezdesz azt szerint lépni, és gondolkodni, és viselkedni, azt fogod észrevenni, gyerekek, bennem tényleg krisztusi természet van. Bennem tényleg krisztusi természet van. Hátra tudok lépni ott, ahol hátra kell lépni. Tudok ott adni, ahol adni kell. Lehet, hogy nem olyan mértékben, lehet, hogy nem olyan tűpontosan, lehet, hogy 3 év múlva leszek azon a ponton 1 milliméter előrébb, mint ahol most voltam. Nem baj, győztél. Egyetlen egy dolog van, ami számít, hogy mit mondasz most. Ismerhet téged Isten? Az ő akarata megvalósulhat benned? Magyarul. Odaadod a szívedet arra, hogy az ő természete működjön benned? Vagy azt mondod, ez magas labda, gyerekek. Én úgysem ilyen vagyok. Hadd mondjam ki az Úr Jézus nevében. De te ez vagy. Te keresztény, ha te újjászülettél, ha te megtértél, akkor Jézus Krisztus természete magként, forrásként benned vagy. És ha engedelmeskedsz, ha keresed az Úr akaratát, ha kinyitod a szívedet, ha megalázod magad, és kilépsz azokba a dolgokba, hogy hív Isten, az a természet növekedni fog benned, és valóságá válik benned. Ha még nem tértél meg, és ne születtél újra, ne akarj ezt csinálni, hanem térjél meg, és vedd a bűneid bocsánatát Jézus Krisztusban. Ne gyalogolj tovább a pokol felé, magyarázza magadnak, hogy mennyi jó tetted és cselekedeted van. Mert ez nem igaz. Az ember akkor lép be a mennyek királyságába, azt olvastuk, ha újjászületik, ha megtér, ha újjászületik, ha belátja azt, hogy el van veszve, hogy egy gonosz ádámi természet van benne, ami idegen Istenétől, és a testvére ezt bevallod, akkor az életed legjobb döntésre fogod meghozni. Mert Istennel kezdődik egy új. Azt fog elkezdeni, hogy most beszélünk, hogy az ő természete, a mennyi valóság beárad a bensődbe, és elkezdesz Jézus Krisztusi természettel élni. Valóban válasz leszel, valóban szeretet leszel, valóban erő leszel, valóban szolgáló leszel, valóban jó lesz veled élni. Nem fognak menekülni az emberek előtted, előled. Meg fogsz szabadulni olyan démoni erőktől, olyan kötelékektől, amitől az életben nem szabadulsz meg akkor, ha Jézus Krisztusnak a vére nem száll rád. Szükséges nektek újonnan születnetek. De ha újjászülettél, akkor tudd meg, hogy benned van az a forrás, ami Jézus Krisztusnak a természete. Amen? Halleluja. Ezért nem kell azon gondolkodni, hogy lesz nagyobb a kenet, vagy kell rajta gondolkozni, de a válasz megvan. Hogy lesz nagyobb ez, hogy lesz több, hogy lesz stb. Értsd meg, minden megadatott neked akkor, ha egységben leszel Istennel. Minden megadatott neked. De ha más úton akarsz járni, ha más természetben akarsz mozogni, ha te neked jól esik még mindig önzőnek lenni, ha te kipipálod azt, hogy te lehetsz vádaskodó, ha te kipipálod azt, hogy te szeretsz tisztátlanul beszélni a barátaidról, a testvéreitől, ha te kipipálod azt, hogy innestől kezdve akkor is árkozni fogod, ha valaki benne a kapudban, hogy akit nem akartál bejön, akkor tudd meg azt, hogy Isten ígér azt mondja, a mennyek királyságának örökösen nem leszel, mert Isten nem fér hozzá a szívedhez, testvér. Isten hozzá akar érni a szívünkhöz. Nem csak a felsősoros dolgainkhoz, hanem a szívünkhöz akar Isten hozzá. És milyen jó, mikor hozzáfér, nem? Milyen jó, mikor Isten hozzáfér. Testvérem, aki beszokott járni az Úrnak a jelenlétében, akik itt voltunk most, és dicsértük az Urat. Van ennél jobb? Van ennél több, mikor Isten szólhat hozzá, és mondja, hogy szeretlek téged. Meg akarlak áldani téged. Van egy út, amit eltervezte neked, és föl fog rajta építeni. Meg fog térni a családod, meg fogom menekülni, meg fognak változni a dolgok.
és Isten igényét kezdenek kijönni Isten szavára, és a tudod az, hogy szabad vagy, békességed van az Istennel, és mit nekem pokol, mit nekem halál, van egy helyem fönt a mennyekbe. És azért szolgálok, azért megyek, azért mondom, azért teszem, mert jól esik. Nem azért, mert valaki rám erőltette, hanem mert hiányoztok, mert szeretem, mert jól esik. És nem üzletelni akarok Jézussal. Nem le akarom fizetni a szolgáltatói meg a bizonságtételt, hanem szeretem őt. És tudjátok, miért szeretem őt? Mert ő előbb szeretett engem. Mert amikor mocskos, bűnös voltam, egy utolsó senkiházi, egy éjszakázós, hanem azt mondtam, hogy nem mondom, mit mondtam, akkor Isten közel jött hozzám, és azt mondta, hogy szeretlek téged, és megmentelek téged. És fölemellek téged, és meg fog dicsőlni a nevem az életedben. És Isten most azt mondja neked, hogy szabaddá teszlek téged. Abban a természetben fogsz járni, ami az én természetem. Fel fogják ismerni az igazságot, a jóságot, a hűséget, a tisztaságot, ott, ahol te élsz. Nem baj, testvérem, ha 1 milliméterre mentél arrébb, ha 2-vel. Csak ne stagnálj, és ne menj hátra. Engedelmeskedj Istennek, keresd Istennek az akaratát, és legyen egység a te természeted és az ő természete között. Ahogy Jézus tenné. Mert Jézus benned van a Szent Szellem által. Melyikőntök, aki ki tudja mondani most, tényleg őszintén békességgel, a Szent Szellem bennem él. Van olyan, aki nem tudja kimondani, nem kell fogjátok. Ha vagytok úgy, akinek nincs 100%-os meggyőzés arról, hogy a Szent Szellem bennem él, akkor ezt a hazugságot most tagadjátok meg. Minden reggel, amikor elindulsz, amikor fölkelsz, amikor jössz-mész, mondd ki, akármit látok, akármit tapasztalok, akármilyen a földön, Uram, a te szellemed által bennem élsz, dicsőség neked. Újjászültél engem, és van bennem aktivitás, erő, kenet, és szeretet, és szabadság, és szabad vagyok arra, hogy úgy éljek, hogy te elhívtál engem. Ha a Szent Szellemnek a kereszt bemerítésében akarsz élni, akkor naponta hozd meg ezt a megvallást az életedbe. És dicsérd Istent azért, mert a temploma vagy. Mert az edénye vagy. Edény vagy, de az edény az nagy dicsőség. Egyszer Barkózásról azt mondta, hogy tudjátok, testvérek, köcsögök vagyunk. Edényt akart mondani, csak köcsögöt mondott, de mindenki értette. Igen. Nehogy azt higgyétek, a habitusról beszéltem ma. Nehogy próbáljátok magatokat egy ilyen, egy vidám, az extrovertált, az akik így van nyitva? Ha te egy vidám, extrovertált ember vagy, akkor nehogy azt gondold, hogy arról beszéltem ma, hogy az Úr áldjon meg, testvérem. Nagyon nagy természeti változáson mentem keresztül a szombat 5 tábor óta. Nagyon jön a kenet, érzem hátul. Ja, csak a szél fúj, mennyit hátulja. Nem. Nem a habitusról beszélek. Ha vidám vagy, legyél vidám. Ha komoly ember vagy, legyél komoly ember. Ha rajzolni szeretsz, rajzolj. A hegyet már nem erről beszéltem. Nézd át újra a Máté 5-6-7-et, és akkor tudod, hogy miről beszélt az Úr. Aztán megint nézd át az 5-6-7-et. Tudjátok, mióta az Isten ebben a témában szólt hozzám nyáron, tudjátok, mit olvasok legtöbbet a Bibliában? Az Úr Jézusnak a prédikációit. Az Úr, amit mond. Fú, néha azért... De nagyon jó, mert tudom, hogy mi a cél és mi az irány. Tehát avval kezdtük, hogy tényleg szeretnénk valódi hatást a családunkban, a gyülekezetünkben, a világon. Ha szeretnénk a mennyek királyságát, akkor ez a természet fogja megszülni. Szeretné hallós távolságra lenni Istenben, jól érteni a dolgát, akkor igyekezz arra, hogy abban a természetben legyen, ami az ő természete.
Ha szeretnél kenetet az életedbe, igyekezz abba a természetbe lenni, ami az ő természete. A mai nap arról szólt, hogy a következő időszak még fog kezdődni, és megyünk tovább, mert ezekbe a témákba az ősszel. Ez egy ilyen célállítás volt. Sok minden fontos a világon, sok minden fontos a kereszténységben, sok minden fontos a hív életben. De hagyj legyen most ez a 2023 évad így kezdve, hogy a mi fontossági soredünk az, hogy egységben legyek az Istennel. Mert minden erre fog fölépülni. És ha egységben leszed Istennel, akkor hagyj hirdessem neked az örömhírt, kijelentő módban. Sok minden föl fog épülni az életedben. Sok minden föl fog épülni az életedben. Profétálás? Démonok kiűzése? Szabadító szolgálat? Csodatévő erők? Nem tudom. De sok minden föl fog épülni az életedben. Ez egy nagyon izgalmas út. Dávid azt mondta, hogy vizsgálj meg engem, Uram, mutasd meg, hogy mi lakik a szívemben. Nyáron volt egy ilyen hármas tanítás, föltettem csak a hangot, vagy föltettük csak a hangot a dolgokról, és körbejártuk ezt a témát, de hagyd tegyem újra hangsúlyra a szívedbe zárásként. Kérdezd meg Istent, hogy most az a természet, ami benned van, az mennyire régi Ádámé és mennyire új. Meglepő dolgokat fogsz hallani, ha őszinte vagy. Meglepő dolgokat. És akkor azon a ponton ott Isten azt mondja, hogy nézd csak, emberi kapcsolat, Isten kapcsolat, anyagihoz való hozzáállás, gyülekezethez való hozzáállás, magam körül forgolódás, biztonsági játékos kérdés, közöny, önzőség, stb. Akkor azt mond, hogy köszönöm, Uram, hogy szóltál. Nem el kell rohanni Istentől, nem meg kell sértődni, hanem azt mondja, köszönöm, Uram, hogy szóltál. És most ezeket a dolgokat az Úr Jézus nevében kiteszem. És ha úgy érzed, ha Bacsi segítesz, én úgy érzem, hogy segítesz, és ha úgy érzed, hogy most itt délután valamit Isten elkezdett bennem biriczgálni ezügyben, és azt mondod, hogy nem biztos, hogy jó cél volt, vagy nem biztos, hogy jó szél olvastam ezeket az igéket a Bibliában. Nem biztos, hogy magamra értettem azt, hogy ez a természet az enyém is. Nem biztos, hogy egységben voltam Istennek a természete. Nem biztos, hogy egységben akartam lenni. Mert az, hogy nem vagy egységben teljesen, a kegyelem ezt kitisztítja. De akarsz-e? Akarsz-e? És most Isten megtalált téged, fogunk még ebből a témával foglalkozni. Mert tudjátok, minden az ellen van, hogy az új természet győzedelmeskedjen. A jelenések könyvében, azért beszélek, mert Bazsira várok, de beszélek nagyon szívesen, de a jelenések könyvében az Úr szól Jánoson keresztül a gyülekezetekhez. És azt mondja, hogy panaszom van ellened, mert hallgattál Báláknak a tanítására. Bálám. A nikolaiták tanítására. És Jezabelnek a tanítására. Három tanítást, három eszmét említ meg az Úr Jézus Krisztus a gyülekezetekben, a korszakokban. Mind a három tanítást, tudjátok miről szól? Hogyha nagyon röviden akarom, de ki fogjuk ütni, ha az Úr megengedi a következőkben. Tudjátok miről szól? Az ellen beszél, amiről ma beszéltem. Hogy neked nem kell Krisztus természetében éljél. Lehetetlen. Vegyülj össze a világgal, vegyülj össze a paráznasággal, vegyülj össze a testi dolgokkal. Mi nikolaiták úgy gondoljuk, a test úgyse számít semmit. A lelked jó legyen, a lelkismeret tiszta legyen a magad szem előtt, és akkor megy minden tovább. Bálám azt mondta, hogy az ő tanítása az, hogy ha nem tudunk kiszúrni az Isten népével, akkor kell egyen össze a világgal, a paráznákkal, majd ők megfertőzik őket. És Jezabel is hasonlókról beszél. Kedves gyülekezet,
arról szól az élet, hogy amit Isten fölkínált számunkra, hogy egy új természetben járjunk, egy győztes természetben, egy Krisztusos hasonlító természetben. Ne csak a szánk legyen nagy, ne csak a hírünk, ne csak a profétálásunk, hanem a természetünk. Minden, meg ez mindig meg lesz támadva, és mindig meg volt támadva. És azt mondja az Úr Jézus Krisztus Jánoson keresztül, mondd meg a gyülekezetnek, az angyalának, azaz a fejének, a pásztornak, bárkinek. Mondd meg, ha ebből nem tér meg, megyek és ki fogom mozdítani. Mert nem lehet két természettel élni. Nem lehet úgy élni, hogy nem Krisztus természetében tervezed a hívéletedet. Ezt hazudja a sátán Bálámon, Jezabelen és a Nikolájton keresztül, de nem lehet. Ez nem dicsőíti Istent. Igaz a kegyelem? Fú, nagyon is. Van a kegyelemnek hatása, ereje? Fú, nagyon is. De a kegyelmet arra használjuk, hogy egy régi, ádámi természettel fűrészeljük a hívő életet, és nem Krisztus képére akarunk formálódni, akkor az ige az elejétől a végéig, Jézus Krisztus tanítása, a Mátétől a Jelenések könyvéig azt mondja, hogy kimozdítom a gyertyatartóban. Annyira szeret, hogy figyelmeztet. Ha valami megindult benned, akkor most behunyjuk a szemünket, és lesz egy pár perc arra, hogy kérdezz Istentől, kérj Istentől, vagy válaszolj Istennek. Fogunk menni a dicséretbe, 2-3 most fogunk énekelni, ezért csendben legyünk, és imádjuk az Urat, aztán majd Marci ki fog jönni, bizonyságot tenni. Csak értsétek meg, Isten sokkal többet lát benned annál, mint aki voltál. Ő látja azt, aki Krisztusban leszel. És hogy te beenged Istennek az igét, a szavát, és azt mondod, hogy így van, igaz Uram, ámen, akkor elkezdenek a dolgok megváltozni. Nem fog anélkül ez működni, ha nem nyitod meg a szívedet, és nem engeded be a világosságot mélyen a szívedbe. És nem dobod ki azt, ami régi, ami büdös, ami kicsit a pokolból való. Engedd, hogy Isten megreformálja a szádat, a beszédet, a hozzáállásodat, a motivációidat. A mennyei gondolkodásodat. Keresétek az Urat. Köszönöm, Uram, hogy utolérsz bennünket, mindig utolérsz bennünket.
annyira szeretsz, Uram. Értünk össz, és utól érsz bennünket. Köszönöm, Uram, hogy eljött annak az időszaka, talán először sokadjára, hogy megtérjek önmagamból, Uram, hogy megtérjünk önmagunkból, a tév képzetekből, a megcsillattatásból, a hamis út keresésből. Köszönöm, hogy világossá teszed számunkra, hogy Te vagy az út, az igazság és az élet. Világossá teszed, hogy megváltottál bennünket az átkozottból, az idegenből, a szétdobálótól. És köszönöm, Úr Jézus Krisztus, hogy behívtál bennünket, meghívtál bennünket egy új életre az Atyával, veled, a Te szíveddel, a Te természeteddel. Köszönjük ezt neked. És köszönjük, Urunk, azt az ajándékot, hogy önmagadat adtad belénk, mint élő vizek forrását, mint magot, akit újjászültél. És köszönöm, hogy arról beszéltél ma, hogy Te föl fogod nevelni ezt a magot. Hogy Te meg fogod áldani ezt a magot. Hogy minden újjá lett. És köszönöm a drága testvéremet, Uram, akik befogadták a Te igédet. Minden mai napig befogadták a Te igédet. És kérlek, Atyám, hogy áld meg ezeket a magokat az Úr Jézus nevében. Köszönöm, hogy Te megtermékenyíted ezeket az ige magvakat. És köszönöm, hogy növekszünk bennünk a Te természeted, a Te áldott jelenléted, a Te igazság szereteted, a Te szomjad, a Te vágyaid, a Te beszéded, a Te érzelmeid, a Te hűséged, a Te áldó természeted. Köszönöm, hogy ránk szállt ez az áldás, majd megérhettük, hogy az ígéretek betartása, megértése, hittelfogadása áldal Isteni természet részesévé lettünk. És köszönöm, Uram, hogy csak dicsérhetünk azért, mert Te jót terveztél. Mert ma igaz ránk az az ige, hogy itt ma ismersz bennünket. Mert megnyitjuk a szívünket, Uram, és akarunk veled közösségben lenni. Akarunk kitenni a salakot, a szennyest, a rejtegetettet, a neheztelést, a kritikát, a bosszút, a meg nem bocsájtást, a paráznaságot, a tisztátalanságot, a bujálkodást, az önzőséget, a magunkra gondolást. Ehelyett kimondjuk, hogy az a miénk, ami szelíd, ami irgalmas, másokkal foglalkozik, másokkal törődik, amely Istenre vágyik. Dicsérünk Téged, Uram. És nem tudunk mit tenni. Úr és Úr, ez a vége. A megváltásod, a Te véred alatt, Uram, megigazul a bűnös. Hófehér lesz a mocskos, és nem tudunk mit tenni, csak azt, hogy dicsérünk, dicsérünk és dicsérünk Téged. Köszönöm, hogy kegyelemből van üdvösségünk a hit által, ez a Te ajándékod. Dicsérünk, csak dicsérünk, csak dicsérünk. Utolérsz, szólsz, Te igéd nem megy vissza üresen, beoltasz bennünket a Te igéddel,
és teremsz bennünk újat. Dicsőség neked, Uram, ez a módja. Köszönöm, Szent Szellem, hogy itt vagy, és bennünk vagy, és bennem vagy. És életnek forrása vagy. Köszönöm, Szent Szellem, hogy összeköz bennünket az Atya szívével, a mennyei valósággal. És köszönöm, Uram, hogy valódi szellemben imádókká teszel bennünket. Szellemben imádókká. Köszönjük, Urunk, hogy letehetünk minden képmutatást, minden félelmet egymás közt és egymás előtt. Köszönöm, hogy ez a közösség, Uram, megvan áldva azzal, hogy járhatunk világosságban. És drága testvérem, legyél megáldva azzal, hogy akarsz világosságban járni. Isten előtt és emberek előtt. A világosságban rád ragad Istennek a kegyelme. És csak épít, és csak épít, és csak épít. Hittel dönts úgy, hogy kiveted magadból a sötétséget. És lezárjuk a múltat. És elengedjük. És ha Isten szellem mutat valakit, akinek meg kell bocsáss, bocsáss meg neki, és engedd el. Ha kell majd valakivel rendezni a dolgot, hogy menj is rendezd. Amit ma hallottál, az legyen gyakorlattal az életedben. És azt fogod észlelni, hogy az Úrnak a természete egyre, hogy mondjam, így komfortosabb számodra. Mert nem vagyunk idegenek és jövevények, hanem Istennek a háza népe vagyunk. Szentek vagyunk és szeretettek. Szentek és szeretettek. Hadd mondjam neked, testem, te szent vagy és szeretett. Te szent vagy és szeretett. Nem egy munkás csupán, nem csak egy asszony, vagy egy nő, vagy egy férfi, vagy egy ember, vagy egy elhagyott, hanem Istennek a megváltott szentje vagy, aki már most be van ültetve a mennyekbe. Lehet, hogy bérlakásban élsz, vagy nincs is lakás, vagy dolgok vannak az életedben, de be vagy ültetve a mennyekbe. Emeljétek föl a lelki szemeiteket, és dicsérjétek őt, és készüljétek arra, hogy aki kősziklára építette a házát, azok meg fognak állni a viharban. Gyertek, dicsérjük ezért az Urat, amikor akarjátok, akartok, még csendben legyetek, ha felállni, felállhatok, fog menni a dicséretben, és legyetek az Isten jelenlétében, vagy legyünk az Isten jelenlétében. Nem szeretem megszakítani semmivel, de muszáj. És hiszem, hogy nem megszakítás, hanem az Úr szól továbbra is. Ádám kérte, hogy osszak meg egy bizonyságot. Nem tudtuk egymásról Ádámmal, hogy igazából ugyanazokat végzi az Úr bennünk, meg többekben. Csak most a nyár vége felé, ahogy beszélgettünk, akkor döbbettünk rá, hogy jé, nekem is ezt tanítja az Úr, nekem is, ahogy így többen beszélgettünk, és amiről Ádám beszélt, talán azt úgy tudnám összefoglalni, hogy, és bátorításul mondom nektek, hogy Istennek nagyon-nagyon fontos a szívetek, és nem azért, hogy legyen egy újabb dolog, amiben esetleg megítél valaki, vagy rámutat valami rosszra, hanem azért nagyon-nagyon fontos a szívetek Istennek, mert onnan indul ki az élet. És azt akarja az Úr, hogy a szívetekből élet áradjon, és élet jöjjön, és ne olyan dolog, ami rombol, és ne olyan dolog,
ami az vele való egységet és az egymással való egységet próbálja szétszedni. És nagyon érdekes, hogy ahogy visszagondolok erre a nyára, úgy azt tudom felidézni magamba azt az imádságot legtöbbször, amit imádkoztam ezen a nyáron, hogy Istenem, csak kérlek, hogy teremts tiszta szíved bennem. És ezt nem én találtam ki, hiszem, hogy ezt az Isten szelleme munkája, nem csak bennem, hanem hiszem, hogy bennetek is. De valamiért gyanús volt, hogy miért mindig ezt imádkozom, őszintén erre van vágy bennem, hogy az Úr tisztítsa meg a szívemet. És úgy azt éreztem, hogy egyre érzékenyebb vagyok olyan dolgokra, amikre korábban nem. És ilyenekre gondolok, és most csak azért szeretnék egy-két példát mondani, hogy amit az Ádám mondott, azt kicsit egy apró pénzre váltva lássuk, hogy mi az, amikor az igét cselekesszük. Azt mondja az Isten igéje Jakabban, hogy aki csak hallja az én szavamat, de nem cselekszi meg, vigyázzon, be ne csapja magát. Vigyázz, a másik fordításban azt mondja, hogy megtéveszted magadat, hogyha csak hallod az igét, de nem cselekszed. És én hiszem, hogy senki nem akar úgy lenni, hogy megtévesztett. Szeretnénk úgy lenni, hogy világosságban járunk, hogy igazságban járunk, és a helyes úton vagyunk. És azt vettem észre, hogy elkezdek olyan dolgokra figyelni, hogy mondjuk valakit meglátok, akit jól ismerek, ahogy Ádám is beszélte, és milyen szívbeli gondolat indul el bennem. És ahogy ment a nyár, meg fogok osztani most egy bizonyságot abból a táborból, ahol szolgáltunk többen, ez az ifjúsági regionális tábor volt, és többen ott voltatok, és gondolkoztam, hogy megosszak-e minden részletet, de meg fogok osztani olyan dolgokat, amit azért osztok meg, mert úgy érzem, hogy lehet, hogy vagy olyan helyzetben, hogy ez majd fontos lehet, vagy találkoztál már ilyennel magad szempontjából. Lehetséges, hogy te is voltál már így. És ez bárhol megtörténhetett volna. Ez nem csak a nagy táborban, ez bárhol. Annyit kell tudni, hogy volt egy kis csapat, akikkel mentünk oda ima szolgálni, meghívtak bennünket a vezetők, hogy mi legyünk ott páran 18-an vagy 19-en, akik ima szolgálatot egész tábor alatt biztosítunk 200-250 ember számára, illetve délutánonként lelkigondozást. És nagy lelkesedéssel mentünk, és tudjuk azt, hogy fantasztikus dolgokat végez az Úr ebben a táborban. És amit tudtunk, hogy az Isten azt mondta, hogy aki éhes lesz ebben a táborban, azt ő meg fogja etetni. Hasonlóan, mint ahogy az 5000 embert az Úr nem csak azért vendégelte meg, hogy megmutassa, hogy lássátok, én még 12 kosárra még marad is, és hogy természetfeletti módon meg tudom szaporítani a dolgokat, hanem azt is meg akarta mutatni az Úr, hogy aki éhes, azt ő megeteti. És hiszem, hogyha így vagy itt, te is ma kaptál és kapsz táplálékot. És Ákossal együtt vezettük ezt a kis csapatot, és elkezdődött a tábor, elindult. Én megmondom őszintén, hogy bennem egy olyan érzés volt, hogy fogalmam sincs, hogy mi lesz ennek a tábornak, a kimenetele, meg hogy fog zajlani, de Isten itt van, és visz bennünket, és jó lesz. És elkezdődött a tábor első nap, második nap, harmadik nap, és nem voltam egyedül azzal, hogy észrevettem egy dolgot, ami picit szomorúvá tette a szívemet. És ezt nem csak én vettem észre, hanem észrevették páran mások is, akár így a csapatunkból. És eközben, elmondom, hogy ez a konkrét dolog, ez az volt, hogy csak hogy jól értsétek, és azért, hogy tudjatok ti is, tudtok lehet ti is kapcsolódni. Ez az volt, hogy voltak előadók, akik tanítottak, és néha azt éreztük, hogy fú, itt van ennyi fiatal, és még mennyivel mélyebb lehetett volt mondjuk ez a téma, vagy mennyi minden volt benne, ami nem lett kibontva, és így kicsit emiatt olyan csalódottság, vagy szomorúság volt bennünk így az elején,
És emellett pedig csak, hogy egy másik vonalat is mutassak, ott voltunk, mentek a dicsőítések, és valahogy azt éreztük, hogy nem tudunk így kapcsolódni hozzá, nehéz az Úrral is ott lenni, és úgy voltunk, hogy nem baj, itt vagyunk, ami rajtunk múlik, ami a mi felelősség, mi azt beletesszük. És emellett pedig azt láttam, hogy ami miatt nekünk úgy tűnik, hogy van egy kis csalódottság a szívünkben, emellett mégis az Úr munkálkodik és működik. És azt szeretném a szívetekre helyezni, és ez most nem csak erre a sztorira, bármire érvényes, meg az egész Istennek a működésére, hogy az Úr az ő szent szelleme által megy egy irányba. Azt írja nagyon sok helyen az ige, hogy amit ő elhatározott, és az ő szándékai meg fognak valósulni ezen a földön. Teljesen mindegy, hogy ki a miniszterelnök, itt vagy máshol, az Úr szándékai fognak megvalósulni. És ez igaz itt, ebben a táborban is, igaz a Szombatöt életében is, és igaz az ő testében. És azt éreztem egyik este, amikor már eléggé ez kezdte ez a fajta csalódottság úgy a csúcspontját talán elérni, vagy a mélypontját, inkább így mondom, mert egymás között is volt erről szó. És szóval jöttek oda hozzám, hogy fú, Marci, neked erről mi volt a véleményed? Te egyetértettél ezzel, amit mondott, stb. És ott álltam, és nekem is meg kellett vallanom, hogy igen, én is szomorú vagyok emiatt. Nekem sem sok minden volt, ami nem annyira tetszett, hogy őszinte legyek. De volt egy este, amikor így az Úr elé mentem, és azon gondolkozom, hogy nem érzem azt, hogy itt igen, valami zajlik, van itt egy ilyenfajta zúgolódás, talán szívekben, meg közöttünk, de valamit az Úr tanítani akar nekünk ezáltal. És szép lassan elkezdett összeállni az a dolog, hogy igazából ez a szívállapot, amivel mi vagyunk, annak ellenére, hogy úgy tűnik, és ez a nagyon trükkös dolog ebben, hogy egységben vagyunk. Egységben vagyunk abban, azzal, hogy valamivel nem értek egyet. Egységben vagyok azzal, abban, hogy ellenszegülök annak, amit az Isten akar végezni, akkor is, hogyha én nem gondolom azt, hogy most az úgy jó lesz. Egységben vagyok a zúgolódásban. Egységben vagyok az ellenállásban. És összeállt, hogy ez nagyon-nagyon nem helyes. Akármi van. És azt éreztem, hogy az Úr azt mondja a szívembe, hogy Marci, folytathatjátok ezt a szívállapottal, ezt a tábort, de én megyek és fogok cselekedni. Ti pedig vagy meg akartjátok állítani a dolgokat, vagy arra felé akartok menni, csinálhatjátok. De ki fogtok maradni abból az áldásból, amit én akarok csinálni és készíteni. És nem tudom, hogy ki milyen gyülekezetből van, ki milyen helyről van, de az a nagyon másik trükkös dolog a zúgolódásban, hogy el akarja veled hittetni a sátán, hogy a zúgolódásra van jogod. Istennél semmilyen jogunk nincs az zúgolódásra. Nincs jog az zúgolódásra. Isten nagyon-nagyon, ha megnézitek az Ószövetséget, nagyon komolyan vette az zúgolódást, és az egész pusztai vándorlás során az Isten nagyon haragudott, amikor a nép zúgolódott. És összeállt a szívembe, hogy ezzel egy tág kaput nyitottunk az ellenségnek. És Ákossal így üzenetváltásban voltunk, és mondta, hogy beszéljünk majd másnap, mondom, így van, beszéljünk, mert van miről. És megosztottam Ákossal, hogy itt most meg kell állnunk, bűnt kell vallanunk, bocsánatot kell kérnünk az Úrtól, el kell mondanunk ezt a csapatnak, hogy ezt most állítsuk meg. És Ákos hozott is egy igét, ő is nagyon ugyanebbe volt benne, mint vezetőtársam. És képzeljétek el, hogy az ige jött fel, így ennek kapcsán, amit az 1 Sámuel 15-ben olvasunk, hogy az Úrnak mi a véleménye az engedetlenségről, vagy az zúgolódásról. Olyan a zúgolódás, más fordításban engedetlenség, mint a varázslásnak a vétke. És az ellenszegülés, mint a báványimádás.
Tudjátok, Isten nagyon-nagyon komolyan veszi a varázslást. Azért én úgy tudnám megfogalmazni, lehet, hogy ez nem egy pontos megfogalmazás, de varázslás az, amikor te az ördögi természet felettihez kapcsolódsz. Csak az a probléma, hogy a te szellemed az az Úré, az az Úrtól van. Amikor varázslásban vagy, akkor paráználkodsz. És az Úr ezt nagyon komolyan veszi, és a zúgolódást és az ellenszegülést ebbe a kategóriába helyezi az Úr. És olyan jó volt csak azt megtapasztalni, és itt jön a jó rész, mert a vége mindig jó, hogy azt mondtuk, hogy nem, mi most megalázzuk magunkat, és lehet, hogy mi emberileg úgy gondolnánk, hogy hát Uram, te máshogy kéne, más dolgok kénének ide, stb. De nem, Isten ezt adta, és azt mondta, hogy én ezen keresztül fogom véghez vinni az akaratomat, ami most itt van. És zúgolódhattunk volna tovább ez ellen, vagy azt mondjuk, hogy most megalázzuk magunkat. És azért mondtam, hogy ez bárhol erőfordulhat. Ne, nem arra kell fókuszálni, hogy ez most egy ilyen vagy olyan tábor volt. Ez lehet ott van a gyülekezetedben, lehet, hogy te is látsz dolgokat. És lehet, hogy van a szívedben egy keserűség, a eredeti héberben zúgolódás összekapcsolódik a keserűséggel. És az a probléma, hogy a zúgolódás és a keserűség az megoldja a szellemnek a munkáját. Hogyha tényleg az Úrnak az akaratában van az a helyzet. És másnap, ahogy ebben egységben voltunk, Ákossal a csapat elé mentünk, és elmondtuk, hogy ezt hagyjuk abba. Hagyjuk abba, és akkor is, ha látunk olyat, amivel nem értünk egyet, vigyük az Úr elé. De ne engedjük, hogy egymás közötti zúgolódás és a szívünkben való zúgolódás felnőjön. És ugyanez vonatkozik, hiszen Isten igé, ugyanez az alapel vonatkozik a pletykálásra. Ugyanezt az egységet rombolja, amikor te összeállsz valakivel, és elkezded a másik, harmadik, negyedik embert kibeszélni olyan dolgokról, amit valójában az Úr tud, hogy pontosan az, hogy van. Az varázslás, az báványimádás, azt az Úr nagyon szomorú amiatt. És ahogy ezt a csapat elé vittük, annyira jó volt, hogy mindenki nagyon pozitívan reagált olyan értelemben, hogy Isten felé. Azonnal mindenki értette, hogy miről van szó, és azonnal megaláztuk magunkat, bűnt vallottunk, és rájöttünk, hogy valóban nem, tehát mi Isten ellenkező irányba mentünk. És higgyétek el, hogy nagyon jó dolog megalázni magatokat. Azért, mert bármikor, ha az Úr szerint megalázzuk magunkat, biztos, hogy az életed visszaáll arra a pályára, amit az Úr akar véghez vinni. És az mindig sokkal jobb, mint amit te el tudsz gondolni. Ezért bátorít az ige, hogy alázzátok meg magatokat Isten hatalmas keze alatt. Ez a világ az megalázkodást a legutolsó dolognak tartja. A világ erre ettől próbál óva inteni, hogy te állj ki a jogaidért. Neked jogod van mindenhez, mindenhonnan ez jön, és háborodjál föl. És hogyha erre nézel, igen, én arra bátorítalak, hogy csak amiatt legyen szívedben való felháborodás, ami az Úr szerinti dolog. De ahogy ezt megtettük, nagyon érdekes volt, hogy egy hatalmas egységet tapasztaltunk utána egymás között. Érdekes, hogy tudtunk sokkal inkább az Úrhoz is kapcsolódni, és onnantól kezdve tényleg fantasztikus áldásokban részesültünk az egész tábor alatt. És fantasztikus bizonyságok kerültek elő a felszínre, amiről nem tudtunk, és megmutatta az Úr, hogy nem csak úgy működik, ahogy mi gondoljuk. És bizony szellemi büszkeség is fel tud növekedni a szívünkben. Szellemi felfúvalkodottság is lehet bennünk. És az Úr ezt nem fogja hagyni. Vagy oda, ha hagyod, akkor ezt ki tudja írtani belőlünk. De az Úr meg akarja mutatni, hogy ő az, aki cselekszik, és ő az, aki mindent tud használni az ő dicsőségére, hogyha az ő népe megalázza magát. És aznap délután csak így kis extraként Isten rittyentett egy szivárványt az égre, úgyhogy még eső se volt a dicsőítés alatt, megmutatta, hogy az Úr velünk van. Az Úr ez ott van ebben a táborban, és hűséges, és minden emberi hiányosságot, erőtlenséget a dicsősége szerint kipótol, hogyha mi egységben maradunk az ő szellemének a munkájával. És mindent dicsőségesen véghez fog vinni, amit ő eltervezett. És ezért
hív az Úr arra, hogy nagyon figyelj oda a szívedre, és legyél érzékeny, ne arra, amit van a fejedben, hanem arra legyél érzékeny, amit a szívedben forog. Az, amit az Úr elültetett oda, és amiről tudod, hogy nem helyes. Erre biztat, és erre hív téged az Úr, hogy erre legyél érzékeny. És tudod, van egy ige, amit szeretnék felolvasni, aminek van egy nagyon, nagyon jó tanulsága, és ezzel szeretném csak ezt zárni. Ami a 33. Zsoltár, fantasztikus igazságok vannak ebben is. Azt mondja az Úr, hogy letekint mennyből az Úr, és lát minden embert. Lakóhelyéből rátekint a föld minden lakójára. Ő formálta mindnyájunk szívét, és ismeri minden tettünket. És azt értettem meg ebből, és azt mutogatta az Úr mostanában, hogy Marci, én megértelek téged. Bármiben vagy, azt mondja az Úr, ez annyira bátorítás kell legyen mindannyiunk számára, hogy most is letekint az Úr a mennyből, és lát minden embert, lát téged. Nekem van, amikor ennyi elég. Uram, ha te látsz, akkor oké, akkor már rendben van. Nem vagyok rejtve, nem vagyok szétkapcsolódva tőled. És az Úr bármiben vagy, megért téged. De szerintem az a nagy kihívás, hogy mi megértjük-e az Urat. És ez az, amit az Úr a szívünkön, csak a tiszta szíven keresztül fog tudni megmutatni, és elvégezni bennünk. És olyan jó volt így megtapasztalni, és más területeken is, hogy a tábor során is, hogy alázatban ott vagyunk az Úr előtt, követjük a szellemét, és érdemeinken, és mindenen felül cselekszik, amit mi el tudtunk volna képzelni. Ez lesz az eredmény, és erre hív. És néha tényleg kicsit úgy óckodunk, meg kényelmetlen, hogy megalázzuk magunkat, de én őszintén megmondom, hogy ezen a nyáron az Úr megszerettette velem a megalázkodást. És tudom, hogy az biztos, hogy sokkal jobb lesz, ha én most megalázom magam, mint hogyha állandóan lázadoznék. És erre hív az Úr, hogy figyelj oda a szavaidra, figyelj oda a szívedre, hogy mik azok, amik az Úr dolgai ellen mennek, és lehet, hogy eddig nem vetted észre, de ha megkéred az Urat, megmutatja, és szépen lassan elkezd téged kitisztítani, és így be fogod tudni tölteni az elhívásodat, és nem a egységet fogod rombolni, hanem építeni fogod, és az Úr királysága fog tudni előre menni. Hiszem, hogy ez az Istennek az akarata a te életedre is, hogy gyere és vegyél részt az én királyságom építésében. De ne engedd, hogy a büszkeség felnövekedjen benned, vagy dolgban okoskodjunk. Néha szeretünk okoskodni. De az Úr jó és irgalmasan, kegyelmesen megmutatja ezt, hogy valójában itt neked kell most megaláznod magad. Úgyhogy legyünk egy ilyen szívvel, így az Úr előtt, és csak így szeretnék ezért imádkozni mindannyiatokért. És utána egy pár dolgot elmondok, és akkor dicsőítéssel pedig le fogjuk zárni. Mennyi édesatyám, én köszönöm neked azt, hogy neked fontos a szívünknek az állapota. Úr Jézus, én köszönöm neked, hogy te látod a mi szívünk állapotát, és te nem szégyenkezve, undorodva elmész tőle, hanem bele akarsz nyúlni. Uram, és meg akarsz tisztítani bennünket a te véred által is. Uram, én köszönöm a te türelmedet és hűségedet hozzám elsősorban, és mindannyiunkhoz, akik itt vagyunk. És Úr Jézus, én bocsánatot szeretnék kérni, és megalázzuk magunkat, és bocsánatot kérünk, amikor tényleg az egónk és az okoskodásunk gátat szabott, a felfúvalkodottságot megengedtük, és nem vettük észre, hogy valójában ellene megyünk a te munkádnak. Úr Jézus, bocsánatot kérünk olyan szavakért, amiket kimondtunk, amik nem építették a te királyságodat, vagy nem az egységet szolgálták, veled való egységet és egymással. Bocsáss meg a szívünk gondolataiért, Úr Jézus, amiket nem vettünk észre, vagy azt gondoltuk, hogy jogos, és megengedtük magunknak. Úr Jézus, imádkozom, hogy a szívünk legyen nyitott arra, hogy mi a te megoldásod egy helyzetben. Úr Jézus, imádkozom, hogy a szívünk legyen gyors a hallásra, és késedelmes a szólásra. Legyen gyors a megbocsátásra. Úr Jézus, imádkozom, hogy a te magvaid, amik itt ma is hullanak, és a te igédben benne vannak, azok
sokszoros gyümölcsöt hozzanak a szívünkből. És Uram, imádkozom, hogy mindannyiunk életében, akik itt vagyunk, aki tényleg nyitott erre, és szeretné, azoknál mutass rá olyan dolgokra, amik nem tőled vannak ott. Amik rombolóak, amiket észre sem veszünk. Úr Jézus, így vagyunk most előtted, és így egy népként megalázzuk magunkat, és köszönjük, hogy te fogsz felemelni. Köszönjük, hogy ezt nem a saját erőnkből kell tennünk. És köszönjük, Úr Jézus, hogy te az egyedüli, aki vádolhatná bennünket, te nem vádolsz. Uram, köszönöm azt a tökéletes és jó munkát, amit elvégzel bennünk arra napra, amikor fogunk veled találkozni. Imádkozom, hogy mindenkinek a szíve tudjon puha lenni, és a megkeményedet kezd el feltörni, Úr Jézus. Dicsérünk téged ezért az estért, és a szellemednek a munkájáért, és benned bízunk. Nem magunkban, hanem benned, mert te jó vagy. Amen.